Sziasztok! Szeretném bemutatni, hogyan lehet egy olyan programot készíteni, amely TCP protokollt használ, valamint nem blokkoló üzemmódban van. Egy egyszerű, de fejlett szerver megírását akarom megmutatni, valamint magyarázkodni közben. Először is miből áll egy szerver? Ha a fő vázat nézzük, akkor 3 részből áll. Ha itt van a program lefutása, akkor legelőször van egy ilyen kezdő rész, ahol beállítja a saját dolgait. Majd, ha ez megvan, akkor jön egy ciklus, aminek valahol van egy vége. Majd legvégén egy kilépés. Jó. Na most mi van a ciklusban? A ciklusban általában van valamilyen folyamat, amit a szerver csinál x időközönként. Szóval legyen itt egy időzítő. Akkor van egy olyan folyamat, ami a hálózatot figyeli, hogy van-e kérelem csatlakozásra, vagy ha már csatlakozzon valaki, akkor jött-e üzenet befelé. Szóval legyen ez a net. Majd utolsó sorban egy billentyűzet feldolgozót is szoktak belerakni a szerverbe. Legyen a neve key. Akkor még mélyebb szintre, ha megyünk a hálózat kezelő részben, szóval kell egy olyan, hogy van egy csatlakozva, tehát van, ha nincs, akkor meg kell nézni, hogy akar-e valaki. De ha már van csatlakozva, akkor fogadnunk el az ő üzeneteit. Szóval, ha igen, akkor kell egy receive. Majd ezen belül is kell egy feldolgozó részleg. Feldolgoz, amely több dolgot is csinálhat. Mondjuk valamit átállít a szerverben, vagy lekér egy adatot, vagy akármi. Majd, hogyha a feldolgozás megvolt, akkor kell egy válaszküldés, hogy megtörtént-e a valami jól, vagy pedig valamilyen hiba volt. Szóval röviden így néz neki a szerver vázlati működése. Akkor kezdjük hát a legelején.
szokásos stdio.h a szövegkezelés, illetve a képernyő kibemeneti kezeléséhez hasonlók. Console.h, ez kell a billentyűzethez, meg színekhez, meg stb. És akkor tcp/ip.h. Na. Sűrűn van olyan probléma, hogy egy adott sorba kell mindig valamilyen információt kiírni, és akkor, ha az információ megváltozik, akkor le kéne törölni a sort, meg minden. Erre most írunk gyorsan egy függvényt. Void Sonja CLR ellen, mint törlés sor. Megadjuk neki azt, hogy hanyadik sort kell törölni, és akkor mondjuk neki, hogy go to XY első oszlop Y-adik sor, majd indítunk egy ciklust, egyenlő 0-tól 80-ig, és kiírunk szó közt. Majd visszaléptetjük oda a kurzort, hogy ne kelljen utána go to XY-t használni. Ez csak egy kis segítség. Akkor nyissuk meg a programot. Int main. Hálózatot szeretnénk kezelni, létre kell hozni szakettet. Legyen egy SCK, egy TCP. SCK az maga az lesz, ahol a szerver várja a kapcsolódást, TCP meg ahova kiépíti a kapcsolatot. Kell egy szerverport, legyen 678-as, meg egy kliensport, ahol a kliens üzen nekünk. És legyen egy szerver IP, 16 hosszú, egy CIP, mint kliens, egy bejövő, mondjuk 100 hosszú, és egy kimenő, ez is 100 hosszú. És létre tudtam hozni általában egy ideiglenes TMP-t, hogyha valami műveleteket kell csinálni a szerveren belül, vagy akármi. Általában, mint mondtam, a szerver valamilyen időközönként feladatokat lát el, hát akkor hozzunk létre neki változókat. Long int legyen mondjuk T1, egyenlő 0, és írjuk ide, hogy egy secenként valami, és hozzunk létre még egyet, ezen mondjuk fél secenként valami. De ez persze nem feltétele az alaphálózat működéséhez. Na, megvannak a szükséges változók eddig, úgyhogy lehet is init win shock legyen benne hibakezelés. Azt mondjuk, hogy ha nem sikerült ezt megnyitni, akkor return 1. Utána, ha a hálózatot megnyitottuk, szakettet elő kell készíteni TCP-re.
shiftbe rakjuk, ha nem sikerült a make shotcat meghívása, ahol az SCK-t akarjuk TCP-re állítani, akkor return 2. Ha ez megvan, akkor kellene az IP címünk. Ez azért van, mert hogyha mondjuk 2 hálókártya van a gépünkbe, akkor honnan tudja a program, hogy hát melyiket akarjuk használni. De most tegyük fel, hogy csak egy van benne, és használjuk ezt a get host IP parancsot, aminek megadjuk, hogy a milyenkékkel, ezt 2 idézőjellel tesszük meg, és hogy rakja bele az SIP-be. És akkor ehhez is rakjunk be ilyen hibakezelést, ha ez nem sikerült, akkor return 3. És ha megvan az IP cím, meg minden, akkor lehet szólni az operációs rendszernek, hogyha nem sikerült neki szólni binddel, még hozzá, hogy az SCK-t figyelje nekünk a szerver IP-t, meg a szerverportot, akkor is visszatérünk valamivel. Ez nem tudom, mi lett kék színű, de mindegy. Jó, és akkor a szerver most már hallgathat az SCK porton. Jó. Most itt legyen egy próba, akkor mondjuk CLR ellen. A 0. sorba írassuk ki azt, hogy mi az IP címünk és melyik porton vagyunk. %cache 2.%d, vesző szerver IP és szerver port. Ja, de hogyha már ezt így bezárjuk, akkor érdemes lenne rendesen lezárni, azt mondjuk neki, hogy close socket, SCK-t, meg close WinShock. Na nézzük. Azt mondja, tűzfalnak engedjük meg neki. Nagyon jó. Azt mondja, hogy itt az IP címünk és 608-as port, és nullával visszatért, minden remek. Jó, és akkor ez a felső rész volt. Init. Ez a rész itt a end. És akkor itt kellene lennie a fő folyamatnak. Ciklus. Mi kell a ciklusnak? Ja, még néhány változót létre kell hozni, igen. Ciklusról jut eszembe. Ezeket itt fönt elintézzük. Mondjuk itt. Ezek bool típusúak legyenek, hogy igaz vagy hamis. Legyen egyszer az, hogy kilépés. Ez azt mondja meg, hogy kell-e kilépni. Jelenleg kell kilépni, hát nem kéne még. Legyen hamis. Javírhatom mellé is.
kifér, akkor legyen egy con változó, ami azt fogjuk mondjuk mondani, hogy, tehát ez azt fogja mondani, hogy csatlakozva van-e valaki a szerverhez. Hát most van csatlakozva, nincs. Tehát hamis, nincs csatlakozva. És akkor legyen még egy olyan, hogy le kell bontani a kapcsolatot, vagy nem, ez legyen bont. Kell most bontani? Nem, ez is hamis. És egy kis extra hozzá, legyen egy R nevű is. Kezdetben 0, ez azt fogja megmondani, hogy ha ebben 0 van, akkor szándékosan lett a kapcsolat lebontva, ha 1-es van benne, akkor megszakadt a kapcsolat a klienssel. Egyszerű lesz lekezelni. Na, milyen ciklus legyen? Hát legyen egy do while. Ennek azt mondjuk, hogy addig kell, amíg nem igaz, hogy kilépés. Kilépés. Addig csináljon valamit. Na de mit csináljon? Hát, mint mondtam, kell egyszer egy folyamat neki. Mi legyen ez a folyamat? Hát egy időzítőt, itt most felvettem neki két változót fönt, hogy legyen egy 1 másodperces, meg egy fél másodperces. Mondjuk azt, hogy elkezd írni ki karaktereket a képernyőre, fél másodpercenként, annak a T2-es időzítőt adtam, és akkor ez így néz ki, hogyha a T2-es időzítő kisebb, mint az óránk, ami a program indításától eltelt idő, hát kezdetnek 0-át adta meg a T2-nek, ezért biztos, hogy kisebb lesz, mint a valamennyi. És azt mondom neki, hogy csináljon valamit, most itt a valami, és akkor legvégén ne felejtsük el berakni, hogy a T2-höz hozzá kell adni egy olyan időt, ami még nincs, csak majd lesz. 1 másodpercről volt szó, szóval hozzáadjuk a jelenlegi időt, plusz azt az 1 másodpercet millisekundumban megadva. És akkor a valami. Hát azt mondtam, hogy rajzoljon ki valamit a képernyőre, hát ez legyen sima. Printf %C legyen egy karakter. Véletlenszerű karakter legyen. Mi kell a véletlenhez? A véletlennek kell egy stdio.h, kell neki time.h, és akkor itt a kezdésnél mondjuk neki, hogy srand time 0 időben vegye az értékeket, és ne mindig ugyanazok a véletlen számok legyenek, amikor a programot indítjuk. Akkor azt mondjuk neki, hogy írassa ki egy rand számot, mondjuk azt mondja, mi az alapképlet? Meddig, mínusz mettől, plusz 1, plusz mettől. Szó köz az a 32-es, és legyen 255-ig. Szóval meddig, 255-ig, mettől, 32-től, így. Nem is kell túl bonyolítani. És akkor elvileg 1 másodpercenként ez írogatni fog a képernyőre valamit. Hát nézzük is meg. Látszólag jól működik. Csak
Hát így most igen belekontárkodik itt a kiírásba. Hát akkor adjunk meg neki valami határt, hogy mettől meddig kell ezt csinálnia. Ja, és még kilépés nincsen benne. Hát akkor hozzunk létre neki segédváltozót. Int x vessző y. Kezdetben az x az legyen mondjuk 1, az y meg 4. És akkor azt mondjuk neki, hogy go to x, y, szó szerint x-hez és y-hoz kell mennie, és akkor oda kell ezt a random számot kirakni. Na de hát így most mindig ugyanoda fogja kirakni, hát változtassuk ezt. Azt mondtam, hogy 1 másodpercenként írjam ki, akkor ebbe az időzítőbe jó is lesz, hogyha itt változtatjuk. Hát kell egy x plusz plusz, és akkor így jobbra fog menni. Na de, ki fogja megakadályozni, hogy ne szaladjon ki a semmibe? Hát rakunk egy if-et, és azt mondjuk neki, hogyha az x nagyobb, mint 80, akkor az x-et rakja vissza egyre. De ez nem elég. Hát az y-t is növelni kéne, mert hát ha az x az már 80, akkor az azt jelenti, hogy hát egy sor végig ment. Jó, és az y-t mi fogja megfogni? Hát azt is egy if. Ha y nagyobb, mint mondjuk 24, akkor y egyenlő 4. Most 1 másodperc helyett kicsit gyorsítunk a cuccon, nézzük meg, hogy működik-e. Hát látszólag úgy, ahogy mindjárt végig szalad. Egy lejjebb léptette. Hát igen, a kis konzolos ablaknak hibája. Akkor ne 24 legyen, hanem csak 23. És közben már is találtam, hogy akkor a klienssel miket lehet majd vezérelni. Mondjuk lehet neki majd küldeni egy olyat, hogy törölje a képernyőt, lehet küldeni neki olyat, hogy XY-t beállítani. És ez így nagyon faintos lesz. Na. Meg mondjuk a szerveren billentyűkezeléshez lehessen olyan, hogy lepausolni. Na, első időzítő akkor megvan, és működik, ezt rakjuk vissza. Hát jó, akkor ne 1 másodperc legyen, hanem 100 másodperc. Vagy 10. Legyen 10. És akkor egy 10-enként nem valami, hanem új karakter. Remélem hosszúra nem fog behalni, nem hát. Na. És akkor fél másodpercenként pedig mit csináljon? Ha a T1-es időzítő kisebb, mint az óra, akkor T1 egyenlő óra plusz 500. Igen, hát ez megválasszon mondjuk szint. Text, color, meg kell neki adni egy szint. Hát milyen legyen, hát legyen ez is random. Hát 0 és 15 között lehet, akkor írva, hogy 15. És akkor nézzük, hogy funkcionál. Miért nem jó? Lemaradt valami?
Ja, persze, százalék. Modoljuk azt a nagy számot 15-tel. Úgy látom, fekete is van benne. Akkor átrakjuk inkább csak 14-re. Na. Hát nagyon szép. Jó van, legyen 100 másodperc most már. 100. Igen. És akkor fekete ne nagyon legyen benne. Bár meg nem tudom mondani, mi a fekete kódja most így fejből. Na. Hát gyönyörű lett. Jó van benne fekete. Most, hogy a kódok azok mik, hát azt vagy megnézzük a konzol.h-ban. Azt mondja, hogy fekete, ó, az pont a 0. Hát akkor meg nagyon egyszerű, ez visszajöhet 15-re, és hozzáadunk egyet ehhez a számhoz. És akkor így 0 nem lehet. Hát nagyon szép. Jól van. 2 időzítési művelet is van benne, hát nagyon profik vagyunk. Akkor szó közben lehessen megállítani. Hát ezt hogy csináljuk? Hát itt van egy művelet, ami azt mondja, hogy növelje itten az x-et, meg írogasson ki. Ezt az egészet kicsit rakjuk bentebb. És akkor mondjuk neki egy if-et. Mikor kezd csinálnia? Hogyha nem igaz, hogy pause van, amit majd mindjárt létrehozok. Itt fönt ból pause legyen hamis. Ha ez hamis, és ha nem, meg a hamis az kiüt egymást igaz lesz, akkor csinálja ezt a hülyeséget. A színeket azt gyártani fogja. Na de akkor jön a combosabb része, a hálózat. Hát azt mondja, hogy meg kell nézni, hogy van-e valaki csatlakozva. Ezt hogy tudjuk megnézni? If nem tudom. Tehát, hogyha nem igaz, hogy csatlakozva van, akkor csináljunk valamit. Na, mit csináljunk? Nézzük meg, hogy akar-e valaki csatlakozni. Accept. From. Tehát próbáljuk meg elfogadni egy csatlakozást az SCK szoketünkhöz, mert ezen keresztül a TCP szoketre, és akkor hát ki akar csatlakozni, CIP, és hogy melyik porton, az meg a kliens port. Na, ha netán sikerült elfogadnunk egy csatlakozást, első dolgunk mondjuk azt, hogyha eddig a CONAS hamis volt, akkor legyen igaz. Tehát önmaga ellentetje. Nagyon nehéz kis logikai művelet. Utána állítsuk át új TCP módját. Itt most már nem szarakodunk olyannal, hogy returnezzünk meg minden, mert hát akkor fut a szerver, egyszer csak úgy meghal. Azt mondja TCP legyen non-blocking hey SCK
itt fönt át lett állítva? Nem lett átállítva. Ja, és még azért nem fogyott ki eddig, mert az accept from, az ugye befogyassza a programot, csak itt még nem volt az megírva. Ne felejtsük el, itt a SCK szocketet se átállítani. Az SCK-t is át kell állítani non-blockingra. Jó van, akkor ez lesz a 4, nem 3, 4, 5. Mert ha ezt nem raktuk volna bele, még egyszer, akkor itt az accept from, az megállna, addig nem menne tovább, amíg valaki nem csatlakozik. Jó. És akkor a TCP-t meg azért kell beállítani, hogyha receive-et nézzük, akkor ott se fagyjon le, hogy jaj, hát nincs semmi üzenet. Itt nem küldtek, attól még csinálja tovább. Na, ez a lényeg. Jó, és akkor írassuk ki, hogyha valaki csatlakozott az egyes sorba. CLR, ln, egyes sor, és akkor printf, csatlakozott, 2.% cache, 2.% D. Kicsoda? CIP és a CP-n. Jó, más nem is kell. Tehát mondtuk neki, hogy most, ha nem volt csatlakozva, most már akkor csatlakozva legyen. A módot átállítottuk, és csináltunk is egy kiíratást. Na. Hogyha nem volt csatlakozva, de most már csatlakozva van, akkor a következő lefutásnál a ciklus, ahogy pendül egyet, ez már nem fog igaz lenni, szóval azt fogja mondani, hogy már van csatlakozva. Akkor írjuk meg, hogy különben mi van akkor, ha már csatlakozva van. Ha csatlakozva van, akkor nekünk meg kell nézni, hogy jött-e valamilyen üzenet. Ezt a receive-vel tehetjük meg. Azt mondjuk neki, hogy a TCP-t nézze meg, azt a szocketet, és a bepróbáljon meg belerakni 100 darab valamit. És hogyha ez sikerült, akkor itt jön majd egy nagy feldolgozás. Ha nem sikerült, akkor nézzük meg, hogy miért nem sikerült. Azért nem sikerült, mert nem jött semmi, vagy mert már a másik számítógép felrobbant. Ezt úgy tudjuk megnézni, hogy ide rakunk egy if-et, és akkor socket loss error az visszaadja a receive legutóbbi hibáját. Szóval, ha a hiba nem az volt, tehát hogyha ez nem egyenlő azzal, hogy nekünk várnunk kellett volna, ami itt a would block, akkor tényleg gáz van. Hát akkor mit kell csinálni? Hát azt kell csinálni, hogy a bont változó, a lebont változó, ami eddig hamis volt valószínűleg, hát azt most beállítjuk az ellentetjére, igazra. Most bontani kell, sőt, az errornak is berakjuk azt, hogy true, igaz, van hiba, mert valami gáz van. És akkor majd most azt, hogy már nincs csatlakozva, azt majd lekezeljük a lebontáskor. Na, hát feldolgoz. Hát határozzunk meg 2 parancsot alapesetben. Hát legyen az, hogy ha egyezik, tehát strcmp, nullát ad vissza, és ezt megnegáljuk, akkor igaz lesz. Méghozzá azt mondjuk neki, hogy jött egy olyan parancs, hogy exit.
és ez benne van a be csomagba, akkor az azt jelenti, hogy a kliens le akarja bontani a kapcsolatot. Hát akkor, ha ő bontani szeretné, hát akkor fölfogjuk, hogy bont egyenlő, bont ellentetje. Persze azt is mondhatnám, hogy bont egyenlő true, lebontjuk, de mivel ez vagy nulla, vagy egy, ezért egy ilyen megállásból ellentetje fog történni, na mindegy. És sprintf üzenjünk neki vissza, hogy oké, akkor exit. Örüljé. Az sprintf-et a key tömbünkbe rakjuk bele. Igen. Ha most nem exit jött, akkor nézzük tovább. Else. If. Mi van akkor, hogyha strcmp azt mondja, hogy olyan jött, hogy quit. Hát akkor megint nagyon egyszerű. Csak nem, hogy lebontani kell most, de még kilépni is. Kilépés egyenlő nem kilépés. Hát itt is kilépés eddig nem volt, eddig hamis volt. Most a hamisnak a hamissa az igaz lesz. Az azt mondja, hogy ki kell lépni, és itt ez a while, ez szépen tovább is fog rajta menni. Aztán ennyi volt. Na de ne hagyjuk ennyivel, hát küldjünk neki itt is valamit vissza. Visszaküldjük azt, hogy hát quit. Persze, amikor ugyanazt akarjuk visszadobni neki, amit ő dobott, akkor van egy másik függvény, ami pont azt csinálja meg, hogy ami egybe benne van, azt rakja a másikba. strcpi string copy, azt mondjuk neki, hogy a keybe rakja bele a be tömböt, és akkor ezt így átdobja szépen. Ezzel itt lehet idős spórolni, de tök mindegy. Most én ezt használom, hogy lássátok, ez is működik. Na, ha nem kilépni kell, meg nem lebontani, meg semmi, hát akkor majd valami más kell csinálni, most az még nincs. Tegyük föl, hogy akkor hibás parancs érkezett. Akkor azt mondjuk, hogy sprintf rakja bele a key tömbbe azt, hogy hiba 2.%s. Vagy akkor hibás parancs %s. És mondjuk neki, hogy ami bejött, azt passzolja neki vissza egy ilyen hiba üzenettel. Jó, és akkor a legvégül, hogyha a feldolgozás megvolt, hát akkor send-el visszadobjuk neki az üzenetet. TCP-n a key tömböt. Elméletileg. Na, lefut-e? Lefut. Nagyszerű. Itt van a hülyeségje benne. Jó. Hálózat lekezelés eddig nagyon egyszerű volt, szóval ha nincs csatlakozva, megnézzük, valaki akar csatlakozni. Ha igen, akkor azt mondjuk, hogy már van csatlakozva, átállítjuk és kiíratjuk. Újra. Ha nincs csatlakozva, nem igaz, tehát ha már van csatlakozva, akkor ugye meg kell nézni, hogy jött-e bejövő üzenet. Ha jött, akkor ezt feldolgozzuk, le is nyugtázzuk, visszaküldjük neki, hogy igen. Ha meg nem jött üzenet, akkor megnézzük, hogy miért nem jött. Azért nem jött, mert nem az volt a probléma, hogy várni kellett volna, hát akkor valami gáz történt. Itt a lezárója ennek. És akkor rakjunk be ide egy billentyűzet, nem, még a lebontást, majd utána egy billentyűzetkezelést.
Hát a lebontás az hogy nézzen ki? Hát mondjuk neki, hogy if, hát bontani kő? Hát bontsunk. Ha bontani kő előtt egyszer, többször már ne bontsunk. Megnézzük, melyik kő bontan. If igaz-e, hogy az R-be egy egyes vagy igaz érték van. Ha igen, hát akkor CLR, NL, az egyes sorunkba beírjuk a kapcsolat megszakadt, time out. De, ja, és akkor ezt a változót persze nyomjuk ki. R egyenlő false. Most már földolgoztuk, hogy hiba volt, most már nincs rá szükségünk. De ha nem volt hiba, akkor ugyanúgy letöröljük az első sort, és kiírjuk oda, hogy lecsatlakozott. Pont. Szegény. Jó. Szóval, ha bontani kell, akkor most már nem kell bontani. Megnézzük, volt-e hiba. Ha volt. Ha nem, kiíratjuk. És akkor close. Bezárjuk ezt a TCP szeketet, hogy fönt majd az accept újra tudjon rá elfogadni. És akkor más nem is kell hozzá. Ennyi a nagy lebontás. Ja, meg arról volt szó, hogy itt intézzük el azt, hogy nincs csatlakozva. Tehát ha con volt, most már nem con. Nagyon egyszerűen el lett intézve, mert itt volt fönt, hogyha olyan jött, hogy quit, akkor, vagy exit, akkor le kell bontani. Ha lebontjuk, akkor valószínűleg újra majd akceptálni kell valamikor. Na igen, jó. Billentyűzetkezelés nagyon bonyolult. Hozzunk neki létre egy változót. Legyen az a neve, hogy C. És akkor mondjuk neki. Ha volt KB hit, azt hiszem, KB, igen, billentyű lenyomás, ha volt, akkor nézzük meg, hogy mi. Getch-ből beolvassuk a billentyű bufferben lévő karakterkódot. És ezáltal, hogy használjuk ezt az if-et, csak akkor fog a getch lefutni, hogyha már van valami billentyű lenyomva. Különben ez itten fárasztaná a programot, hogy vaj, addig nem megy tovább, még valaki nem nyom valamit. Na jó, igen. És akkor nézzük, hogyha C egyenlő szó közze, akkor azt mondtam, hogy pausézza le. Hát nagyon egyszerű, pause egyenlő, nem pause. Szóval, ha eddig futott, akkor most már nem fut, ha eddig nem futott, akkor most már fut. Ilyen egyszerű kis megállás. Vagy elvezékkel lehet itt is szarakodni. Ha C egyenlő escape, hát ennek most nem fogok ide rajzolni semmit, 27-es az escape. Akkor megmondjuk neki azt, hogy kilépés egyenlő, nem kilépés, tehát hogy lépjen ki. Ha eddig nem kellett kilépni, most már kelljen. Mi legyen még billentyű, amit kezeljünk? Hát ez a kettő elég most. Azon a programon, amit állítsunk billentyűkkel, semmi más nem lehet billentyűvel állítani. Megy vagy nem megy. Teszteljük is le. Szóval itt volt ez a pause, hogyha ez igaz lesz, az igaz a nemet kiüt, tök mindegy, nem fogja megcsinálni. Tehát, hogyha nem igaz, hogy pause van, akkor csinálja, ha igaz, hogy pause van, akkor meg nem csinálja. Miért nem fut le? Hiányzik
valami. Mi hiányzik? Hát az egyenlősséggel. Na, itt mi hiányzik? Elírtam az izét. CLR. NL. Mi az, hogy nincs olyan? CLR. LN. Hát nem ezt írtam be ide? Nem. Ezek az apró gépelési hibák. Na. Szóval az itt nyomatja nekünk. És akkor azt mondom neki, hogy szó köz. Megállt. Még egyszer megnyom, akkor meg elindul. És ha ezt kipettyomok, akkor meg azt mondja, hogy sikeresen kilépett. Hát ez nagyon jó. Azt viszont nem értem, hogyha az x egyenlő 1-nek van neki megadva, akkor miért nem onnan kezdi? Ja, amelyik először van az x növelve, és utána egy kiíratáshoz itt már 2 lesz az x. Hát akkor először oda gótozunk, meg kiíratjuk, aztán csak utána növeljük itten az x-et. Láthattátok, ha majd visszatekeritek, hogy valahonnan egész innen kezdte. Most meg már az 1-esről kezdünk. Nagyon jó. Jól van. Szuper. Hát adjunk meg akkor intervallumokat ezeknek a szövegeknek. Legyen egy olyan, hogy x max, x min, y max, y min. Hát ez jó sikerült, igen. És igen, fölötte kéne létrehozni. Mindjárt mutatom miért. Szóval x max, hát legyen mondjuk 60, és legyen mondjuk 10, ez legyen mondjuk 5, nem 5, 20, ez az 5. És itt egyben mondjuk, hogy a kezdő érték ne 1 legyen, hanem x min, meg y min. És ide a feltételbe azt mondjuk neki, hogy ha x kisebb, mint x max, akkor x egyenlő x minimum. Ha y nagyobb, mint az y max, akkor y egyenlő y minimum. Nézzük meg. Na hát valami ilyesmire gondoltam, csak lehetne szebb is. Jó van, ez lesz. És ha elér a végig, akkor újra kezdett, nagyon jó. Mehetne tovább egy kicsit. 70. Na. Jó, akkor szerver viszonylag készen van. Fel kell még készíteni akkor parancsokra. Hát milyen parancsok legyenek? Hát legyen egy törlés. Na, azt hogy csináljuk meg? Hát azt mondjuk neki. Itt az LZ-be ezt itt lejjebb dobjuk. Azt mondjuk, hogy if jött valami izé, akkor csináljon. Különben majd itt az LZ, hogy hát hiba van. Na. Azért, hogy törölni kell, itt az a strcmp, de berakjuk. És akkor mi legyen a parancs neve? Hát CLR clear. Hogyha ez van a bebe, hát akkor töröljön. Na de hogy töröljön? Most ha töröljük az egész képernyőt, az letörli az eddigi adatokat, hogy kicsatlakozott, meg izé-bizé. Hát most paraszt módszerre azt mondjuk, hogy i egyenlő y min, től elmegyünk, még így kisebb, mint az y max, azt akkor töröljük ezeket a sorokat. i++, jó kis függvény, amit megírtunk, CLR. Miért nem rakja oda be az én parancsomat? Na mindegy, az i elég sort töröljük.
most jut eszembe valami, amikor létrehozzuk itt ezt a beváltozót, ennek adjunk null értéket, nehogy véletlen a memóriában pont az legyen benne, hogy valamelyik feltétel igaz legyen. Bár ennek kicsi a valószínűsége szerintem. Jó, akkor ezzel elvileg le fogja törölni az i-edik sort, elmegy mit tudom én az 5-től a 20-ig, azt akkor legyalulja őket. Majd visszaállíthatnánk az x-et meg az y-t a kezdeti helyére. Y egyenlő, y min. Hogy akkor majd ez a rajzolgatós hülyeség oda rajzolja egybe az elejére, honnan kezdeni kell. Na, van egy törlés. Akkor legyen egy koordináta lekérdezés. Az is nagyon egyszerű. Szóval, hogyha nem az jött, hogy exitelni, meg quitolni, meg törölni kell, hát akkor mi jött? Hát nézzük meg, hogy nem az jött, hogy hát strcmp a be nem az van, hogy mondjuk x, y kérdőjel. Jó kis hülye szintaktika. Na hát, hogyha ez van benne, hát akkor nagyon egyszerű. Sprintf. Ja, itt is az sprintf, igen ám. Sprintf, kirakjuk neki azt, hogy a kibe, hogy mit tudom én, ok, törlés, ok, zárójel, clr. Tehát, hogy sikerült a törlést megcsinálni. És akkor itt is, ugye sprintf, akibe berakjuk azt, hogy mit tudom én, szögvas %d, 2 pont %d. Igen, meg az idézőjel. És akkor mondjuk, hogy az x meg az y-t azt rakja bele. Tehát a kitőmbe rakja bele ezt a hülyeséget. Jó, és akkor legyen még egy kis feldolgozás is, mondjuk neki azt, hogyha nem is ez jött, akkor nézzük meg, hogy nem-e koordináta állítás jött. És akkor így lesz legalább olyan is, hogy ha nincs az adott intervallumban, akkor korrigálni kell. Na, scanf. És mondjuk meg neki, hogy a be tömbből olvasson. Még hozzá, mit olvasson? Hát hogy küldjük ennek azt a két számot a kliensbe? Legyen ugyanígy. Szögvasba olvasson egy szögvast, %d-t, egy 2 pontot, még egy %d-t, igen, az idézőjel, és akkor mondjuk azt neki, hogy olvassa bele a és x-ben, meg az és y-ba. És hogyha ez egyenlő 2, tehát hogy két értéket sikeresen beolvasta, akkor azt mondjuk, hogy ha x nagyobb, mint az x max, akkor x egyenlő x max, majdnem, igen. Ha x kisebb, mint a x min, akkor x egyenlő x min. És akkor majdnem. Ezt y-ra is megcsináljuk. y, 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 y. Szóval tudjuk, hogy az x-max az kb. 70, ha jól emlékszek. De hogyha valami hülye 100-at küldött nekünk, hát akkor ne 100 legyen már, hanem csak 70. Ha egyszer annyi lehet. És akkor hát küldjük neki vissza az új koordinátákat. Ugye? X-et meg az Y-t. Így, hogy ok. Na. Kell más valami, nem kell más valami. Ezt így lefuttatjuk. Miért nem fut le?
Az ilyen zárójel hiba. Ja, az if-nek a bezárójel. Még bezárójel. Még ennyi bezárójelet. Remek. Na, csinálja is. Ja, és még egy valamit kihagytam. Hogyha valami szösszüzenet itten jött, a visszaküldés után, akkor nyomassuk ki a harmadik sorban, mi volt az CLR ellen. Igen, még mindig nem írja itt ki magától. Clear line, amúgy ezt jelenti ez a rövidítés, én találtam ki. A kettes sorban, már ugye 0 az első, 1 a második, 2 a harmadik. Jó kis logika, kocka logika. Printf, hát azt mondjuk neki, hogy bejött. Hát bejött ez. Ilyen vonalacska, és akkor kiment. Ám ez. És akkor mondjuk, hogy bemök ki. Nagyon profi. Újabb futtatás. Perfekt. Más nem is kell ide. És akkor írjunk klienst. Írjuk is meg gyorsan a klienst. Azt mondja include stdio.h include console.h include tcp/ip.h. Azt mondja int main, kell nekünk egy int kliensport, ámint nem is igaziban a szerverport. 678-asra küldjük majd az üzeneteket. Kell egy socket, kell a szerver IP-je, ami 16 karakter hosszú, egy ki, még egy be, TMP, amit eddig még semmire nem használtunk. Jó. Itt is a be kell nullázni. Akkor kilépéshez létrehozunk egy változót, nem kell kilépni. Sock. Ha nem sikerült, akkor return 1. Azt mondja, shot 2. Ha nem sikerült létrehozni a szakitet, akkor return 2. Milyen szakitet? Hát a SCK-t, TCP típusra. Get host IP. Megnézzük, hogy jó-e a saját gépünk IP címe, mint hogy azon lesz a szerver. Hát ez lekérdezzük, és akkor azt mondjuk neki, hogy printf. Jó ez a cím. %s kérdőjel. És akkor mondjuk neki, hogy a szó közze az azt jelentse, hogy igen, különben meg akkor bekérünk egy izé. Hát ezt hogy tudjuk megcsinálni? Hát úgy tudjuk megcsinálni, ja, írhatunk egy sortörést, meg akkor hogy a szerver IP-t írjuk ki. Tehát, hogyha if, most várunk egy billentyűlenyomást, szóval mondhatjuk neki azt, hogy a get az nem egyenlő szó közze. Tehát, hogyha nem jó ez a cím, akkor mondjuk neki, hogy
IP, és get shell, beolvassuk a szerver IP-t. Írjuk meg gyorsan a függvényt, hogy megnézi, hogy nem írjuk meg, úgyse kell, hogy jó-e az IP. Na jó, megírjuk. Meddig kell ezt csinálnia? Azt mondja do, get IP, majd itt lesz az, hogy mondjuk IP ellenőriz, jól írtam, ellenőriz, shipet ellenőrizze le, while, még azt nem mondjuk, hogy sőt, ez az izé vissza fog térni egye. Tehát amíg nem igazzal tér vissza ez a kis valami, gyorsan írjuk meg itt fönt. Azt mondjuk neki, hogy IP ellenőriz, vár egy tömböt, karaktert, ugye, na, int típusú, és akkor int A, B, C, D, szar. TMP-t ide kidobjuk, most véletlen kelleni fog nekünk. De föntre legyen jogos globális. Azt mondja, hogyha scanf, tehát hogyha T-ből sikerül beolvastunk nekünk micsodát, egy %D-t, egy pontot, még egy %D-t, pontot, %D-t, pontot, %D-t, majd bármit, ami nem nulla, elvileg, hogy kell %szögvas, tudja fene. Na mindegy, tehát az a lényeg, hogy ha 4 adatot sikerül beolvasni, akkor már egy jó pont. Megnézzük, hogy if a nagyobb, mint 0, és a kisebb, mint 256, és B nagyobb, mint 0, és B kisebb, mint 256, és C, vagyis tehát ezek most a 4 számjegy, ugye beraktuk őket az ABCD-be, ja, beraktuk volna, igen. Tehát olvassuk be az A-ba, B-be, C-be, D-be, meg ebbe a TMP-be. Ez azért kell, hogyha valakit azt adja meg, hogy mondjuk 192.156 tök mindegy pont 34.1, és akkor ír meg ide ilyen zagyoságokat, akkor ha ezt is be tudja olvasni, akkor ez már nem 4-et fog visszaadni, hanem 5-öt, és akkor már nem is lesz igaz. Na igen. Tehát C nagyobb, mint 0, és C kisebb, mint 256, és D nagyobb, mint 0, és D kisebb, mint 256. Akkor mit kell csinálni? Hát akkor return, egyel visszatérünk, mert hát igen, ez egy jó IP cím. Különben return 0. Jó, gyorsan teszteljük le. Miért nem jó? Miért nem jó? Ja, csillagti. Ilyen kis apró hibák miatt, hogy összeszarja magát. Igen, és mi a baja? Valami zárójel. Ha mi zárójel? Ja, itt a pontos vesző, rossz helyen. Na, jó ez az IP cím? Mondjuk neki, hogy nem jó. Legyen mondjuk 444.444.444.444. Hát most miért tért vissza? Ja, akkor adjunk meg egy új IP címet. 1.1.1.1. Hát ez hülye.
Ez egy do while, hát addig kell bekérni. Írassuk már ki ezt a szart valahol. Hogy mivel tér vissza. %D. Peren. Egyet tér vissza. Igen, most akkor hülyeséget adok meg neki. Nullával tér vissza. Most bezzeg jó? Hát ez hülye. Ja, közben az még van is benne az izében, jó van. Na. Tehát amíg itt igaz van, addig kell ezt csinálnia. Tehát, hogyha azt mondom, hogy A, akkor újra kér. Ja, hát ezt így is lehet. Ó, nagyszerű, tökéletes. És ha elsőre jó címet adok meg neki, akkor meggondolom, elsőre jó lesz. Nagyon jó. Nem tudom, jót a baja. Na igen. Hát bekértük az IP címet, hogy hova akarunk csatlakozni. Még szokett kész volt. Akkor mondjuk neki azt, hogy hát csatlakozás folyamatban. Igaziból még csak előkészülünk, mert most lesz az, hogy akkor connect. Hova connecteljünk? Ja, ifeljük be. Mert connect azt kidobám, hogyha valami gáz van. Még azt mondtam, hogy ez ilyen hibakezelős dolog lesz. De ha nem sikerül az SCK-nak SIP-re az S porton csatlakozni, akkor printf a server offline peren, de és a peren ugye. És akkor kilépés, hoztam itt a kilépést? Hoztam. Mondjuk neki, hogy hát igen, ki kell lépni most már. Majd, tehát a while-ba bele se menjen. Különben írja ki azt, tehát hogyha sikerül csatlakozni, hogy hát csatlakozva zárójel hülyeségek SIP, SP-n. Hát ezt tudja mindenki már, igen. Jó, csatlakozva vagyunk. Minden fasza. Jöhet a ciklus. A még nem igaz, hogy kilépés. Hát itt ha most nem, ha a server offline, akkor ez már le se fog futni. De amúgy do while-t kéne írni. Na igen. Jó kis konzolt ide létrehozunk, egy kacsacsör szóköz. Getch-sel a bebe bevesszük az adatot. Majd szendeljük a SCK-n a bet. Ez ugye nem blokkolt üzemmód, mármint ez blokkolt üzemmódban van. Ez ide lehet írni azt, hogy hát if receive SCK-n a be. Jó, de hülye vagy ide, akkor kit kell getch-elni. Mert mi most kifele küldünk, igen, és itt meg a befelében nézzünk, hogy jött-e 100 hosszúságú valami. Ha jött rá válasz, hát mit csinálunk vele? Printf-eljük.
Mit írjak ide? Jött, vagy valami, jó, csak itt van simán százalékes peren, ezt küldte vissza, szevasz. Ha be, és akkor is lehet egy ilyen és feldolgozott, tehát hogyha quitoltunk, vagy exiteltünk, hát ez most egy ilyen összevont if lesz, szóval még egy zárójel, ha strcmp, az egyszer azt mondja, hogy a quit megtalálható a be-ben, zárójel egyik bezár, vagy az strcmp azt mondja, hogy a be-be benne van a exit, így is úgy is ki kell lépni. De hát ezt mi mondjuk tudhatnánk, mert mi küldtük el, de most lényegtelen. A szerver visszaküld, a tényleg visszaküld, hogy ő is ő fogta. Akkor mit kell csinálni? Azt kell mondani, hogy kilépés egyenlő true. Vagy akkor ki kell lépni. Ha nem kaptunk vissza semmit, itt az elzágja, akkor meg nagyon egyszerű. Mondjuk neki, hogy printf server offline, vagyis hát szétkapcsolt. És akkor most lehetne csinálni, hogy próbálkozzon újra csatlakozni, meg stb. De mondjuk neki, hogy így, hogy kilépünk. Jó, ez a while-unknak a vége. Akkor kell close socket, a SCK-t bezárjuk, close winshock return 0. Futtassuk le. Jó, indítom a szervert is mindjárt. Szóval, igen, itt a szerver. Azt mondjuk, jó, nekünk ez a cím. Jaj, de a szint az, na mindegy. Jó, igen, tök mindegy, a szint az be kell állítani, hogy itt akkor egy adott színne csinálja a dolgokat. Azt mondja, csatlakozzon, ide meg kellett volna egy sortörés, nagyon jó. Küldjünk neki valamit. Azt mondja, hibás parancs, valami, ez jött vissza. Itt van, hogy bejött a valami, és kiment hibás valami. Jó van. Akkor mondjuk neki azt, hogy mik voltak a parancsok. X, Y. Kérdőjel. Ja, én hülye, azt írtam bele, hogy hát a %D jön. Nem tudom, akkor mit írtam bele. Na jó, akkor. Volt olyan. Ja, persze, CLR. Igen, tovább kéne futtatni. Az utolsó sort ott hagyta. Na jó. Exit. Azt mondja, lecsatlakozott, ez meg kilépett. Most escape gomba bezárjuk. Jó, mindjárt korrigálom ezt is. Szóval ide kell egy peren, egyszer ott jártunk. És akkor itt a szerverben meg nem voltak problémák. Itt a törlés. Azt mondja, hogy ami el nem ér kisebb egyenlő, mint a Y-max. Jó. Ja, XSY kérdőjelet kellett volna küldeni. Meg 2 számot. Na. Most a színekkel nem variálok, hogy ott fönt mikkel írogatja ki. Szóval fut a szerver. És akkor csatlakozunk. Jaj. 168.1.100. Igen. És akkor, tehát X vesz Y kérdőjel. Talán reális. És akkor CLR. Azt törli. És akkor mi volt még? Beállítás. 3.2.5-ről nem is lehet.
10-5-re beállította. 300, 500-ra. A legvégére. És akkor 10, 10. Még valahova idét látszódott az előbb. Jó. Ennyit erről. Sajnálom, hogy ilyen hosszú lett. Ha megnézted, örülök neki. Remélem ért valamit ez a kis munka. Na, sziasztok!